Szóval, amikor keresgéltem ehhez különböző verseket, meg mindenféle adatot, amit tudnék felhasználni, végül is úgy döntöttem, hogy csak és kizárólag az írással fogunk foglalkozni. Amennyiben van, és a végén majd az egésznek, mikor befejeztem, akkor ha esetleg vannak kérdések bármivel kapcsolatban, különösen a naptára gondolom, hogy ez, meg az ünnepek, ez biztos egy állandó probléma, ugyanúgy nekem is állandó problémát jelent, sőt egyébként, ahogy egyre közelebb kerül az ember hozzá, talán úgy egyre nagyobb probléma, ugyanis nem annyira egyszerű megállapítani az év kezdetet, akkor, hogy melyik nap mi, de ezt inkább majd a végén megbeszéljük. Azt akartam még, hogy amennyiben van kéznél egy írás, bárkinél az hasznos lehet, vagy nézegessétek online. A linket biztos, hogy ismeritek már. Legalábbis remélem, mert már annyiszor láttátok, de megosztom azért. Én ezt használom, itt van magyar nyelvű, és akkor csak beírjátok a versnek az első három betűjét elég, akár magyarul is, meg a fejezetszámot, kettős pont, versszám, ugyanúgy, ahogy látjátok ott a linken, és akkor tudjátok olvasni. Csak azokat fogom felolvasni, azokat a részeket, amiket elmondok nektek, nem az egész fejezetet, mert végül is, ahogy keresgéltem, rengeteg lett, de tényleg, szóval nem is tudom, hogy a végére fogunk érni, valószínűleg nem, de mindegy. Majd meglátjuk, hogy mennyi, hány embert érdekel, meg hogy meddig fog tartani az érdeklődés. Az a lényeg, hogy úgy gondoltam, hogy talán egyszerűbb úgy kezdeni, hogy mi az, amit a teremtő, mi az, amit ő igazságnak hív, mi az, ami. Hiszen aki azt mondja, nyilván az az, aki az igazságot mondja, így egyszerű eldönteni, hogy ki az, aki az igazságot mondja. És gyakorlatilag ez az egyetlen módja, hogy valaki a helyes úton haladjon. Különben nagyon sok dolog van, ami jól hangzik, és erre épül az egész filozófia tulajdonképpen, de csak egy teljes igazság van. Úgyhogy ő is erre hívja fel a figyelmet számtalanszor, hogy ne keveredjen semmiféle más tanítás azzal, ami az ő szava. És ez különösen időszerű most, amikor ugye a kovásztalan kenyér ünnepe következik, aminek pontosan az a lényeg, a kovász maga a bűn, illetve a hamis tanítás. Ezért mondja azt, hogy távolítsuk el a lakásból, és ne egyen senki ilyet, hiszen egy kis élesztő vagy kovász az egész tésztát megkeleszti, vagyis úgymond megfertőzi. Ugyanígy van a hazugság is. Ugyanígy van a hazugság is az ember életében. Ez az egész ünnepnek a lényege az, hogy az áldozata a bűnökért, és utána az egy hét, amíg az ember tisztán tartja magát mindenféle hamis tanításra, illetve bűntől. Úgyhogy ez az, amit maga az egy hét jelképez, és a kovász ennek a jelképe. Hát szerintem vártunk eleget, úgyhogy. Oké, amennyiben követitek a Bibliában, idézőjelben a Bibliában, akkor ez Zsoltárok 33:3-5 lesz. És azt fogjuk megnézni először, hogy mi az, amit ő igazságnak hív. Úgyhogy a 4-es vers 1-ből így kezdődik, mert Jehova szava igaz, és minden cselekedete hűséges, szereti az igazságot és törvényt Jehova kegyelmével telve a föld. Általában három kettő-három versnek elégnek kell lenni ahhoz, hogy egy bizonyos tényt megállapítsunk. Ugye ez szintén
az ő törvénye, mégpedig ez megtalálható 5 Mózes 17.6, 19.15, de erről beszél Máté 18.16, 2. Korintusi 13.1 és a többi. Két vagy három tanú úgymond vallomása alapján az ítéletet meg lehet hozni. Ugyanezt fogjuk alkalmazni most az igazságra, csak nekünk ennél jóval több tanunk lesz. Szerintem az az egésznek az értelme, hogy nagyon, ha elgondolkozik most, és azon, hogy mi az, ami szerinte igazság, hogy hogyan állapítja meg azt, hogy mi az igazság, mikor azon gondolkodik, hogy én az igazat mondom, vagy ő az igazat mondja, vagy ez az igaz, az az igazság, vagy az igazat megvalva, vagy igazad van, akkor mi az, ami azt jelenti, hogy valakinek igaza van, mi az az a mérce, amihez mérjük azt, hogy mi az igazság. És ez az egyik alapja az egész írásnak, ez a lényege, hogy Jahua megmondta, hogy mi az igazság. Kezdetén, és az az, amit ő mond, az ő szava. Úgyhogy onnantól kezdve bárki, aki ezt mondja, az az igazat mondja. Teljesen mindegy, hogy az honnan jött, milyen felekezet, bármi. Aki az ő szavát hirdeti, az az, aki az igazat mondja. Mindenki más, és ez ki fog derülni a többi versből, és nem kevés van. Mindenki más, aki elvesz, vagy hozzátesz ahhoz, az ilyen vagy olyan módon nem mond igazat. És ez az, amit mindenki szem előtt kell, hogy tartson. Tehát ugyanitt 33.3.5 Zsoltárok, mert Jehova szava igaz, az ő szava, az a szó, az nyilván azt jelenti, amiket ő mondott, a proféták, a törvények és a Zsoltár. Az ő szava igaz, minden cselekedete hűséges, szereti az igazságot és a törvényt. Az igazság és a törvény az ugye kéz a kézben jár, hiszen a kettő egy és ugyanaz. A következő pedig Zsoltárok 119, 42, 44. Amíg odaértek, addig elmondom, hogy a 119, Zsoltárok 119-esben gyakorlatilag az összes definíciót meg lehet találni, akár a bölcsesség, igazság, szeretet, a szó, mindezek megtaláltok, és még sokkal több. És még annyi tanácsot adnék, hogy azzal ellentétben, ahogy a legtöbben kezelik az egész írás, és ahogyan a legtöbben olvassák, hogy csak is kizárólag, és nem azt mondom, hogy mindenki, de a legtöbben tényleg így vannak vele, Saul írásait olvassák, a leveleit, vagy pedig jó esetben az egész úgynevezett új szövetséget, az egy teljesen rossz koncepció, és a megoldás az kellene, hogy legyen, hogy mindenki elkezdi az elején, ugyanúgy, ahogy ők az úgymond ószövetséget, tehát a Tanakot vették alapul, hiszen az ő idejükben nem volt új szövetség, tehát ők nem beszélhettek arról, ők ugyanúgy az ószövetségről beszéltek, mint írásról, ők azt használták, abból tanítottak. Azt tanúsítja az úgymond új szövetség, illetve Saul vagy Pál levelei. És azok a kifejezések, ezt meg fogjátok látni most, és szerintem egyértelmű lesz később, azok a kifejezések, különösen ma az igazság, ami szerepel az új szövetségben, így fog értelmet nyerni, hogyha az úgymond ószövetségből megtaláljuk a definíciót, és minden alkalommal, amikor ezt a bizonyos szót használja, akkor behelyettesítjük azt a definíciót, amit ő meghatározott annak a szónak. Nem azt, amit mi szeretetnek gondolunk, vagy amit mi igazságnak gondolunk, vagy amit mi bölcsességnek gondolunk, vagy tudásnak, vagy értelemnek, hanem azt, amit ő annak mondott. Annyit elárulok zárójelben, hogy ez egyszerű, hiszen az ő szava majdhogy nem minden esetben ezek a dolgok. De nézzük meg akkor 119, 42, 44. És ez így szól, hogy megfelelhessek az engem gyalázónak, hiszen bizodalmam van a te
igédben így felel meg az ember annak, aki őt gyalázza az ő igéje által, és az igazságnak beszédét se vedd el soha az én számtól, mert várom a te ítéleteidet, a te ítéleteid, az ugye az ő törvényei. Ez az igazságnak beszéde, amit nem azt akarja, hogy ne vegye el soha a szájától. És megtartom a te törvényedet mindenkor, mindörökké. Tehát ez ugye Dávid, aki írja ezeket, ebből is egyértelmű, hogy az ő bizodalma, az igéje, a mindenhatónak az igazság beszéde, azt szeretné, ha mindig a szájában lenne, ez az ő ítéletei. És megtartja az ő törvényét mindenkor, mindörökké. Ez az, ami számára igazságként funkcionált. Következő, Zsoltárok 138, 1, 3, és ez pedig egyértelműsíti az egész kérdést. 138, 1, 3, és nézzük, a második verstől kezdjük. Szent templomot felé hajolok, és magasztalom nevedet, kegyelmedet és igazságodért, mert minden neveden felül felmagasztalád a te beszédedet. Minden nevén felül, ugye azok, akik azt mondják, hogy a neve nem fontos, azoknak ez egy érdekes vers lehet, minden nevén felül felmagasztalta az ő beszédét. Dávid pedig magasztalja a nevét a kegyelemért és az igazságért. Mindenható pedig felmagasztalta a saját beszédét mindenen felül. Ez az, ami számára igazságként funkcionál. Következő pedig példabeszédek 22, 17-es és tőle 23-asig. Példabeszédek 22, 17 től a 23-ig, bocsánat. És ez így szól, hajtsd füledet, és hallgasd a bölcseknek beszédeit, és a te elmédet figyelmeztesd az én tudományomra. Ugye ez a mindenható szólítja fel az embert, hogy az ő tudományára, az ő tudására, az ő bölcsességére figyeljen. Azok a bölcsek, akik ezt hirdetik, akik ezt mondják, mert gyönyörűséges lesz, ha megtartod azokat szívedben, legyenek együtt állandók a te ajkaidon. Hogy Jahuában legyen a te bizalmad, arra tanítottalak ma téged, igen, téged. Nem írtam én néked drága szép tanulságokat, tanácsokban és tudományban. Hogy tudtad adjam néked az igazság beszédinek bizonyos voltát, hogy igaz beszédet vígy válaszul elküldőidnek. Ne rabold ki a szegényt, mert szegény ő, meg ne rontsd a nyomorultat a kapuban, mert Jahuva forgatja azoknak ügyét, és az ő kirablóik életét elragadja. Az ő törvényei azok, amik igazságnak számítanak. Hiszen azt mondja, hogy nem írtam én néked drága szép tanulságokat, tanácsokban és tudományban. Ez uta az Ószövetségre, az ő szavára. Ezek azok, amiket ő leírt nekünk. Ezek a tanulságok, a tanácsok és a tudomány. Így folytatja, hogy tudtod adjam néked az igazság beszédének bizonyos voltát. Bizonyos, azaz biztos. Ilyen értelemben bizonyos. Azokkal, amiket leírt, tanulságok, tanácsok, a tudomány, az az igazság beszédének bizonyos volta. Hogy igaz beszédet vígy válaszul elküldőidnek. Amennyiben azt mondjuk, amit ő leírt nekünk, akkor viszünk igaz beszédet azoknak, akik elküldenek minket, akikből nem kevés van. Hogyha visszamegyünk az elejére, és megnézzük, hogy mik azok, amilyen jelzőket használ a saját szavára, akkor ugye arra figyelmeztet, hogy a bölcseknek beszédeit hallgassuk. És a te elmédet figyelmeztesd az én tudományomra, a saját tudományára, a tudomány, a tudás, az, amit ő leírt, arra figyelmeztet minden egyes oldalon. Úgyhogy mindenki, aki azt mondja, hogy az Ószövetség az számukra nem fontos, az tév úton jár, az rossz úton jár. És szerintem ezáltal a kör le is szűkül nagyon. De ez nem is probléma, hiszen minél több felé figyel az ember, annál nehezebb kiszűrni az igazságot.
és mivel minden egyes véleményben vagy tanításban van valamiféle igazság, az mind-mind elültet egy-egy magot az ember elméjében, és azok mind elkezdenek később kicsirázni, és akkor lesz egy nagy kavalkád az ember fejében, és nehéz lesz eldönteni, hogy mi az igazság. De segít, hiszen azt mondja, hogy figyelmeztesd az én tudományomra az elmédet. Mert gyönyörűséges lesz, ha megtartod azokat szívedben, legyenek együtt állandók a te ajkaidon. Ugye ez nem arról van szó, amit az emberek ma mondanak, hogy ez egy rabság, vagy ez átok, az, hogyha az ember a parancsolatok alapján él, hiszen azt mondja, hogy gyönyörűséges lesz, ha megtartod azokat szívedben. Azért, hogyha megtartja, és az ember is úgy él, akkor Jehovában legyen a te bizodalmad. Arra tanítottalak ma téged. Újra a szép tanúságok, tanács, tudomány, tudtad, de adjam néked az igazság beszédének bizonyos voltál. Úgyhogy ez az igazság az, amit ő mondta, hogy igaz beszédet vigy válaszul elküldőidnek. Az, aki ezt mondja, az az, aki az igazságot hirdeti. Üdvözlet mindenkinek, aki esetleg most csatlakozott. Oké, Hóseás 4, 1, 2, ez a következő. Hóseás 4-es fejezet, 1-es, 2-es. Végül is ugyanez fog ismétlődni, úgyhogy aki változatosságot kíván, az csak igazából a megfogalmazásban lesz, és szerintem érdekes, hogy mindenki erről beszél. Ugye már láttuk a Zsoltárok, példabeszédek, Hósás ugyanezt mondja, 4, 1, 2, halljátok meg Jahuának beszédét, Izrael fiai, mert pere van Jahuának a földnek, lakói van mindenkivel a földnek, ugye, aki azon a földön lakott Izraelnek, mindenkivel problémája volt, mert nincs igazság, és nincsen szeretet, és nincsen Elohimnek ismerete a földön. Hogyha visszagondolunk arra, amit eddig olvastunk, hogy mi az igazság, és ő azt mondja, hogy nincs igazság, ebből az következik, hogy nincsen szeretet, hiszen az ő parancsolatai által tudjuk azt, hogy hogyan kell a másikhoz viszonyulni és azt kezelni. Ez az, ami a szeretetet jelenti. Nem az, amit ma a világ szeretetnek hív, hanem az, hogy úgy élünk, ahogyan ő azt megparancsolta. Hiszen akkor az ember nem, illetve hát úgy szereti az ember valójában a másikat, ahogy írta. Nyert vissza, keresem, ha sikerül. De nem is biztos, hogy megtalálom. Ja, igen, hogy ne rabold ki a szegényt, ez ugye az előzőben van. Ne rabold ki a szegényt, mert szegény ő, és meg ne rontsd a nyomorultat a kapuban. Mert Jahua forgatja azoknak ügyét, és az ő kirablóik életét elragadja. Ezért mondja, hogy nincs szeretet, mivel nincs igazság. Az emberek nem így élnek, nem tartják be az ő szavát. Ezért nincsen szeretet. És nincsen Elohimnek ismerete a Földön. Úgyhogy mindazok, akik azt mondják, hogy ő nekik ez a mindenük, vagy ők imádják a mindenható szavát, vagy igét, vagy őt, és nem úgy élnek, azok nem ismerik őt. Azok egy másik Elohim törvényei szerint élnek. És csak kettő van, akinek az útját lehet járni. Úgyhogy mindenki, akiben nincs igazság, aki nem így él, az nem ismeri őt, és abban nincsen szeretet. Teljesen mindegy, hogy mit gondol az ember magáról. Második verszak. Hamisan esküsznek, és hazudnak, és gyilkolnak, és lopnak, és paráználkodnak, betörnek, és egyik vér a másikat éri. Mik ezek? Ezek mind az ő parancsolatai. Ezért mondja, hogy nincs igazság, nincs szeretet, nincs az ő ismerete. Ő, ugye későbbiekben olvasni fogjuk majd, hogy onnan ismerjük meg Elohim gyermekeit, hogy a parancsolatait megtartjuk, és azok, akik megtartják, azok az ő gyermekei. Azok ismerik őt, akik úgy élnek, hiszen azok nem hazudnak, nem esküdnek hamisan, nem gyilkolnak, lopnak, paráználkodnak, stb. Ő így ismeri, hogy ki az, aki az övé. Mikor azt mondja, hogy az én nyájam ismeri a hangomat, akkor erre gondol. Aki úgy él, az az, aki ismeri őt, és az az, akit ő majd meg fog ismerni. Ez az igazság. De
Ha tovább haladunk, akkor ez János első fejezet lesz a 12-től 15. versig. És János első fejezet 12-15. Ez valószínűleg ismerősen fog hangzani. Így szól. Valakik pedig befogadták őt, hatalmat ad azoknak, hogy Elohim fiaivá legyenek azoknak, akik az ő nevében hisznek. Akik nem vérből, se nem testnek akaratából, sem a férfiúnak indulatjából, hanem Elohimtől születtek. És az ige testé lett, és lakozik mi közöttünk, és láttuk az ő dicsőségét, mint az atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes vala kegyelemmel és igazsággal. Persze, hogy teljes vala, hiszen ha visszaemlékszünk arra, hogy mi is az igazság, az ő szava, és az ige testé lett, akkor nyilván teljes volt igazsága és kegyelemmel. Hiszen ő ezt hirdette, hogy a mindenható szava az, ami által az ő fiaivá lehet valaki. Erről beszél, hogy akik befogadták őt, azoknak hatalmat ad, hogy Elohim fiaivá legyenek. Akik az ő nevében hisznek, akik hisznek, azok úgy élnek azután. Elmondja, hogy hogy kapja meg az ember a hatalmat, hogy az ige testé lett, és teljes lett kegyelemmel igazsága. Kegyelemmel, hiszen a tudatlanságban vagy gyengeségben elkövetett bűnökért kegyelmet ad, illetve megmutatja az utat, ami az igazság, ami az ő beszéde. Nem nehéz értelmezni magát a megváltó életét, annélkül, hogy megnéznék, hogy mik a definíciói ezeknek a kifejezéseknek, mint például az igazság. Így, hogy tudjuk, így sokkal egyszerűbb értelmezni. Következő az ugyan ebből a könyvből, János 17-12-17, 17-es fejezet, és 12-17. Úgyhogy remélem eddig érthető, ha nem, akkor nyugodtan írjatok a kommentben, néha megnézem, hogy mi történik ott, de amennyiben érthető, akkor nagyszerű, halleluja. János 17-12 így szól. Mikor velük valék a világon, ez ugye a megváltó, én megtartám őket a te nevedben, az ő neve, az ő parancsolatai. Innen ismeri meg az embereket. Ugye Hóseásban mondta, hogy nincs igazság, nincs szeretet, nincsen Elohimnek ismerete a Földön. Azért, mert az ő nevében megtartott. Akkor ugye már nem tartották meg a parancsolatait, most viszont eljött, megmutatta és megtartja őket az ő nevében. Akiket nékem adtál, megőrizém, és senki el nem veszett közülük, csak a veszedelemnek fia, hogy az írás beteljesüljön. Az írás természetesen az ő szava és a profécia, hogy azok, akik nem azon az úton járnak, azok a veszedelemnek fiai, ugye a pusztulásnak fiai más szóval. Most pedig te hozzád megyek, és ezeket beszélem a világon, hogy ők az én örömemet teljesen bírják ő magukban. Én a te ígédet nékik adtam, és a világ gyűlölte őket, mivel hogy nem e világból valók, amint hogy én sem e világból vagyok. Hogyha ő azt mondja, hogy én a te ígédet nékik adtam, és megnéztük azt, hogy mi az, ami a teremtő igéje, mi az ő szava, ami az igazság. Ugye Zsoltárok 119-es, hogy megfelelhessek az engem gyalázónak, hiszen bizodalmam van a te igédben, és az igazságnak beszédét soha ne vedd el a számtól, mert várom a te ítéleteidet, megtartom a te törvényedet mindenkor, mindörökké. Ő is azt mondja, hogy az ő igéjében van a bizalom, az ő szavában. Ugyanezt adta nekünk a megváltó, akkor miért kellene nekünk másféle módon élnünk, mikor megmondta, hogy ő
a mindenható igéjét adta nekünk. És a világ gyűlölte őket akkor ugyanúgy, ahogy most. Ahogy most mindenki lázad ez ellen, mindenféle oldalról, teljesen mindegy, hogy milyen beállítottságú az ember, mindenki lázad ez ellen. Ugyanúgy, ahogy akkor. Nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy őrizd meg őket a gonosztól. Nem e világból valók, amint hogy én sem e világból vagyok. Szenteld meg őket a te igazságoddal, a te igéd az igazság. És ez maga a megváltó mondja ezt. Úgyhogy, ha esetleg az eddigiek nem volt elég valaki számára, akkor ez azt hiszem, hogy végérvényesen megmutatta, hogy mi az igazság. Teljesen mindegy, hogy a világ mit tart annak, hogy mi mit gondolunk az igazságról, vagy szerintem, vagy ő szerintem, vagy ezt láttam, vagy ezt olvastam. A lényeg az, hogy mi az, amit Jehua mond, és mi az, amit a Messiák mond. Ő pedig azt mondja egyértelműen, hogy én a te igédet nékik adtam, és utána azt mondja, hogy a te ígéd igazság. Úgyhogy az ő ígéje pedig nyilván az, ami le volt írva az úgymond Ószövetségben, a Tanákban. Szóval János 17:17 egyértelműsíti mindenki számára, hogy mi az igazság, és ezek után mindenki ezt észben tartva olvashatja az egész új szövetséget, és egy egész más értelmet nyer a mondani valója. Nézzük meg azt, hogy második Péter második fejezet 1-2. Ugye ez második Péter második fejezet első második vers. Hogy mit is ír ő, illetve hát most néhány verset nézzük meg, hogy mi is az a hamis proféta, mi az, ki az, aki nem az igazságot mondja. Ha esetleg nehéz ezt átültetni a világ dolgaira, akkor szerintem ugyanazon az elven halad halad az ember a világban, mint ahogyan azt a levetítve az írásra próbálná. Hiszen teljesen mindegy, hogy és én ezt próbálom egyértelműsíteni a videóban. Teljesen mindegy, hogy ki milyen módon tereli el az embert erről az útról. Teljesen mindegy, hogy valaki a chemtrail ellen fog harcolni, az állam, nem is tudom, hogy hívják azt az állam, elfelejtettem a nevét, de az a szerződés, nem tudom milyen neve. A alkotmány, bocsánat. Szóval, hogyha az alkotmány eltörlését tűzi ki célul, vagy a GMO-t, vagy akár a pandamacikat védi, igazából mindegy. Mindenki, aki erről az útról eltereli az embert, az mindenki a hamis proféta kategóriába tartozik, de ez egyetemű is lesz hamarosan. Második Péter 2:1-2. Valának pedig hamis proféták is a nép között. Már akkor is, ugyanúgy, ahogy ma is. Amiképpen ti köztetek is lesznek hamis tanítók, akik veszedelmes eretnekségeket fognak becsempészni, és Jahuát, aki megváltotta őket, megtagadván önmagukra hirtelen veszedelmet hoznak. És sokan fogják követni azoknak romlottságát, akik miatt az igazság útja káromoltatni fog. Akkor ha már akkor az volt a helyzet, hogy az igazság útját káromolják, mi az igazság útja? János 17:17. Szenteld meg őket a te igazságoddal, a te ígéd igazság. Ha az ő szava az igazság, ami kiderült, hogy az az ő tanításai, az az ő törvénye, az az ő ítéletei, akkor miről másról lehet szó, mint azokról, akik azt mondják, hogy az már el van törölve. Az embernek nem is kell visszamennie a Tanakhba, az Ószövetségbe, ahhoz,
hogy ezt megértse. Hiszen elmondja azt, hogy az ige testé lett és köztünk lakozék, teljes volt a kegyelemmel és igazsággal, ugye a megváltó teljes volt igazsággal, utána elmondja, hogy a te igéd az igazság, az, hogy én a te igédet adtam nekik, és utána erről beszél Péter, hogy akik miatt az igazság útja káromoltatni fog. Akkor nem azt próbálja elmondani, hogy mindazok, akik azt mondják, hogy az úgymond ószövetség már nem kell, a törvények már csak egy része, vagy a fele, vagy a nem tudom én mennyi része érvényes, azok, akik káromolják az igazság útját. Ennél nehéz lenne egyértelműbbé tenni. Következő első János 4:1-8. Egész egyszerűen, ha csak beírjátok abba a kis kereső részbe azon az oldalon, akkor vagy még egyszer megosztom, aki esetleg új, az itt pont megtalálja. 1 János 4:1-8. Ahol elmondja, hogy hogyan találhatjuk meg, és mi az, amit tenni tudunk. 1 János 4:1-8. Szeretteim, ne higgyetek minden léleknek. A lélek ugye ezúttal spirituális lelket jelent, nem feltétlenül egy embert, azonban mindenképpen valamiféle tanításra utal. Vagy az, amit az ember úgymond érez, amit gondol, amit hall, vagy amit olvas valahol. Ez mind-mind egy-egy lélek által kerül hozzánk. Hanem próbáljátok meg a lelket, ha Elohimtől vannak-e. Valamilyen úton, módon meg kell próbálni. Miért? Azért, mert sok hamis proféta jött ki a világba. Ez már akkor problémának tűnt. Erről ismerjétek meg Elohim lelkét. Valamely lélekje húsát testben megjelent messiáknak vallja, az Elohimtől van. És valamely lélek nem vallja a húsát testben a megjelent messiáknak, az nincsen Elohimtől. És az anti-messiák, antikrisztus lelke, amelyről hallottátok, hogy eljö, és most e világban van már. Már akkor ott volt az, aki azt hirdette, hogy ugye az a bizonyos Yahushua Mashiach, a megváltó, nem az igazi megváltó volt. Nézzük, mit ír tovább. Ti Elohimtől vagytok, fiacskáim, és legyőztétek azokat. Mert nagyobb az, aki bennetek van, mint az, aki e világban van. Úgy tűnik, hogy ugyanarról beszél, amiről a megváltó beszélt. Mégpedig az, hogy a te ígéret adtam nékik, és a világ gyűlölte őket, mivel hogy nem e világból valók, amint hogy én sem e világból való vagyok. Ugyanezt mondta itt is. Nagyobb az, aki bennetek van, mint az, aki e világban van. Azok a világból valók, azért a világ szerint beszélnek, és a világ hallgat rájuk. Ki az, aki a világ szerint beszél? Aki azt hirdeti, amit a világ elfogad, amit a világ hirdet. Ilyen vagy olyan módon mindenki választás elé kerül. Hiszen a világ rengeteg, illetve hát tulajdonképpen különösen manapság csak olyan szabályokat hoz, ami ellenkezik a mindenható törvényével. Hiszen minél jobban lázadnak az emberek, annál inkább a világ szerint élne. És minél inkább lázadnak, ugye annál inkább elfogadják azt az életmódot. És így kialakul egy ördögi kör, és valószínűleg nem véletlenül hívják ördögi körnek. Mi, hatos vers, mi Elohimtől vagyunk, aki ismeri Elohimet, hallgat ránk, aki nincsen Elohimtől, nem hallgat ránk. Erről ismerjük meg az igazságnak lelkét,
és a tévelygésnek lelkét. Ugyanez, hogy ki ismeri a mindenhatót, Elohimet, ugyanez történt Hóseásnál, amikor azt mondta, hogy halljátok meg Jahuának beszédét, Izrael fiai, mert pere van Jahuának a földnek lakóival, mert nincs igazság, ugyanúgy, ahogy az igazságnak lelke az, ahonnan megismerjük a mindenható, aki azt, aki a mindenhatói, mi az igazság, az ő szava, az igazságnak lelke, már akkor Hósás idejében sem volt igazság, nincsen szeretet, és nincsen Elohimnek ismerete a Földön. Azt mondja, hogy nincsen ismerete a Földön. Ugyanezt mondja első Jánosban, aki ismeri Elohimet, az hallgat ránk. És abban van az igazságnak lelke. Mi az igazságnak lelke? Yahusha HaMashiach által az úgynevezett Szentlélek, a Ruach HaKodesh, amit visszaküldött a világra, hogy elvezessen minket mindenféle igazsághoz. Az az igazság lelke. Az ismeri Elohimet, aki hallgat rájuk. Ők az apostolok azt tanítják, amit a megváltó tanított. Mi az, amit ő tanított? János 17:14, én a te ígéret, az a szavadat nékik adtam. Egyszerűen lehetetlen megkerülni azt, amiről szó van. Így vagy úgy az emberek el kell fogadni, hogy az igazság az ő szava, és ez az igazság örökké tart. És erről beszél itt is. Szeretteim, hetes vers, szeressük egymást, mert a szeretet Elohimtől van, és mindaz, aki szeret, Elohimtől született, és ismeri Elohimet. Aki nem szeret, nem ismerte meg Elohimet, mert Elohim szeretett. Azaz Jahua szeretett. Úgyhogy, ha visszamegyünk ismét Hóseáshoz, mi volt a probléma, miért van pere Izraellel? Azért, mert nincs igazság, nincs szeretet, és nincs Elohim ismerete a Földön. Miről ír itt? Arról, hogy aki ismeri Elohimet, az hallgat rájuk, abban van az igazság lelke, és a szeretet az Elohim. Ugyanúgy, ahogy Hóseásnál problémája volt azzal, hogy nem találhatók meg ezek a dolgok a Földön, ugyanarra figyelmezt egy Jánosban is. Úgyhogy mindvégig, ahogy mondtam korábban, minden, bármerre lapoz az ember, teljesen mindegy, melyik lapon üti fel, ugyanaz lesz az üzenet. Tartsd meg a szavát, mert az az élet. És ez nem változott az első laptól az utolsóig. És soha nem is fog. Második Korintusiakhoz. Második Korintusi 4-es fejezet. A kérdésekre majd a végén rátérünk. Elnézést, második Korintusi 4-es fejezet. 1-estől a 4-esig. 1-es, 4-es. Második Korintusi 4-es, 1-4. És ez így szól. Annak okáért, mivel hogy ilyen szolgálatban vagyunk, amint a kegyelmet nyertük, nem csüggedünk el. Kegyelmet nyertek, hiszen hittek, de ez egy másik kérdés. Hanem lemondtunk a szégyen takargatásáról, mint akik nem járunk ravasságban, és nem is hamisítjuk meg Elohim igéjét. És ez Saul írja a korintusiaknak. De a nyilvánvaló igazsággal kelletjük magunkat minden ember lelkiismeretének az Elohim előtt.
Akkor ezek után vagy hazudik, vagy pedig ellentmondás van Saul írásaiban, illetve a megváltó szavával. Hiszen mit mondott a megváltó? A te ígédet adtam nekik, szenteld meg őket. A te igazságodra, a te ígéd az igazság. Ugyanezt mondja Saul, nem is hamisítjuk meg Elohim igéjét. De nyilvánvaló igazsággal, mi az igazság, Elohim igéje, kelletjük magunkat minden ember lelkiismeretének Elohim előtt. Hármas vers. Ha mégis leplezett a mi evangéliumunk, mi az evangélium Elohim igéje, azoknak leplezett, akik elvesznek. Azok nem értik ezt az egészet, akik elvesznek. Azért nem értik, mert ők a világtól vannak. Azok a világból valók, azért a világ szerint beszélnek, és a világ hallgat reájuk. 1 János 4:1, az előbb olvastuk. De ugyanezt mondja János 17:14-ben. Én a te ígédet nékik adtam, és a világ gyűlölte őket, mivel hogy nem e világból valók, amint hogy én sem e világból való vagyok. Ugyanezt mondja Saul szó szerint. Ha mégis leplezett a mi evangéliumunk, azoknak leplezett, akik elvesznek. Miért? Akikben e világ hatalmassága megvakította a hitetlenek elmét, hogy ne lássák másiák dicsőséges jó hírének, evangéliumák világosságát, aki Elohim képe. Én nagyon remélem, hogy ugyanannyira érthető mindenki számára, mint amennyire világossá válik, és amennyire hasznosak én találom ezt az egészet. Hogy más is legalább annyira érti. Hiszen szerintem teljesen egyértelmű az, hogy mi az, amit ő szeretne mondani. És az pedig az pontosan, amit mond. Nem is hamisítjuk meg Elohim igéjét, nyilvánvaló igazsággal kelletjük magunkat. Azoknak leplezett ez, ami a jó hír, hiszen arról beszél, hogy az Isten Elohim igéjét nem hamisítja, nyilvánvaló igazságot mond. Utána azt mondja, ha mégis leplezett a mi evangéliumunk, tehát a jó hír az maga Elohim szava. Az maga az ő igéje. Az a jó hír, hogy végre az emberek hallják, és lehetősége van az izraelita népnek, akik akkor kiestek az úgymond házasságból, hogy visszatérjenek. Ez volt a jó hír. Az ige által, ha követik a parancsolatokat, vissza tudnak térni a szövetségbe. De nem csak ők, hanem mindazok, akik hajlandók azon az úton járni. Ez a jó hír. A jó hír nem az, hogy mostantól mindent lehet és szabad rablás van, hiszen az soha nem lesz. Az e világ hatalmassága az, aki azt hirdeti. Hiszen ez a jó hír kinek leplezett? Azoknak leplezett, akik elvesznek. Azok nem értik, hogy ők mindvégig szegények ezt hirdették. Ez a jó hír. Ugyanúgy, ahogy 1. János 4-ben az előbb olvastuk, aki ismeri Elohimet, hallgat ránk. Aki nincsen Elohimtől, nem hallgat ránk. Ugyanerről beszél ő is. Azok nem értik, akik elvesznek. Mert ők nincsenek Elohimtől, hanem kitől vannak? Akiben e világ istene vagy hatalmassága megvakította a hitetlenek elmét, hogy ne lássák másiák dicsőséges jó hírének világosságát. Aki Elohim képe, hogy jöhetne ide? Hogy lehetne ő a világosság? Hogy lehetne ő Elohim képe, ha azt hirdeti, hogy nincs törvény, mikor egyértelműen arról beszél Saul, hogy ők is ezt hirdették? Sehogy. Az az igazság.
Tehát az ő szava az igazság, de az a jó hír maga az, hogy végre van, aki megmutatja, hogyan kell élni a törvények szerint. És ez volt maga a megváltó. Aki megmutatta azoknak az embereknek, és a történelem során mindenkinek, aki hajlandó volt, hallgatni rájuk. Következő. Második Korintusiak 6-3-7. Második Korintusi 6-3-7. Még, ha már itt tartunk az igazságnál, villám gyorsan megkeresem, mert ez pont ide illik, amit valószínűleg mindenki ismer, ami pedig nem más, mint János 14. 6. Hogy mi is az igazság. Mondanék János 14, 14-es fejezet, 4-es, 7-es, de mi az 5-östől olvasok. Mondanék néki Tamás, ez ugye Hamásiáknak mondja. Adonai, nem tudjuk hová megy. Mi módon tudhatjuk ezért az utat? Ők azt kérde, ő ugye azt mondta nekik, hogy el fogja őket hagyni. A 4-es versben így szól, és hogy hová megyek, én tudjátok, az utat is tudjátok. Mi az út? Hatos vers. Mondanék ki Jehusa, én vagyok az út. Az igazság az élet. Senki sem mehet az atyához, hanem ha én általam. Ha megismertetek volna engem, megismertétek volna az én atyámat is. És mostantól fogva ismeritek őt, és láttátok őt. Nem azért, mert ő volt az. Semmi köze nincs az egésznek ahhoz, hogy hogy néz ki. Vagy hogy beszéltek vele. Az a lényeg, ahogy viselkedett. Ezt mondja, hogy én vagyok az út, én vagyok az igazság. Mindig az igazságról beszélünk. Ő az igazság, az élet. Ugyanúgy, ahogy azt mondta Hóseás, hogy nincs igazság, nincs szeretet, és nincsen Elohimnek ismerete. Mit mondott erre az, hogy én vagyok az út, én vagyok az igazság, én vagyok az élet, ha megismertetek volna engem, megismertétek volna az én atyámat is. És mostantól fogva ismeritek őt, és láttátok őt. Hiszen én megmutattam, hogy hogyan kell élni. Ha így élsz, akkor tudsz hozzá közelebb húzódni. Akkor ismerheted meg, mert ez az igazság, ahogyan én élek. Második Korintusi 6. 3-7. Senkit semmiben meg ne botránkoztassunk, hogy a szolgálatunk ne szidalmaztassék. Ugye ez, hogy szeressük egymást, úgy viselkedjünk egymással, hanem ajánljuk magunkat mindenben, mint Elohim szolgái, sok tűrésben, nyomorúságban, szükségben, szorongattatásban. Segítsük egymást. Erről ér. Vereségben, tömlöcben, háborúságban, küszködésben, virrasztásban, böjtölésben, minden nehézségben. Tisztaságban, vajon mire gondol a tisztaságban, nyilván nem arra, hogy mennyit fürdik, arra gondol, hogy hogyan él, mi az, amit a teremtő, Jahova azt mondod, hogy tiszta. Mi az, amit eszik, ha tiszta, mi az, amihez hozzáér, hogyan beszél, ez a tisztaság. Tudományban, ezt már gondolom mindenkinek világos, hogy a tudomány az ő szava, hosszú tűrésben, azaz türelemben, szívességben, Ruach HaKodesben, Szentlélekben, tettetés nélkül való szeretetben, igazmondásban, Elohim erejében. Pontos vesző. Mindezek a dolgok, amiket felsorolt, így foglalja össze, az igazságnak jobb és bal felől való fegyvereivel. Ezek a dolgok az igazság jobb és bal felől való fegyverei. Ez az, amire tanít
a mindenható szava. Ha az ember betartja, akkor ilyen ember lesz, aki így viselkedik a másikkal. Nem az, aki mondogatja, hogy ő szeret, hanem az, aki mindezeket a dolgokat meg is tesz. És erre hívja fel a figyelmet ismét csak Saul. Az igazságnak jobb és bal felől való fegyvereivel. Hiszen ő pontosan tudja, hogy Elohim ereje maga az igazság, ami nem más, mint az ő szava. A megtestesült szó Yahusha HaMashiach, ahogyan azt ő elmondja. Én vagyok az út, az igazság, az élet. Ha megismertetek volna engem, megismertétek volna az én atyámat is. Efézusiakhoz 1.12.14. Efézusiakhoz 1.12.14. Tizenkettes vers így szól. Hogy legyünk mi magasztalására az ő dicsőségének, akik előre reménykedtünk HaMashiachban. Ugye ők tudták pontosan, hogy el fog jönni, hiszen ismerték az írást. Az úgynevezett Ótestamentumot innen tudták, hogy el fog jönni. Akiben ti is, minek utána hallottátok az igazságnak beszédét. Üdvességetek evangéliumát, jó hírét, amelyben hittetek is, megpecsételtettetek az ígéretek ama szent lelkével, Ruach HaKodesh. Aki záloga a mi örökségünknek, Elohim tulajdon népének megváltására, az ő dicsőségének magasztalására. Hogyan, hogy az ő dicsőségét hirdessék? Yahusha HaMashiachban reménykedtek, akiben ti is, minek utána hallottátok az igazságnak beszédét. Mi az igazságnak beszéde? A mindenható szava, hiszen ebben az időben ez a probléma, mikor az ember megérti azt, hogy a farizeusi törvények ugye hozzáadtak az írás törvényeihez, a farizeusi törvények elvettek abból, és a saját tradícióikat adták hozzá, amiket Babilonban összeszedtek, meg mindenhol a szájhagyomány útján, és hozzáadták mindezt, és elvettek a Tanákból, akkor az megérti, hogy miért, mi volt a jelentősége annak, hogy eljött a megváltó. Ez volt a legfontosabb, hogy megmutassa, hogy mi az igazi út, hogyan kell élni ezt az egészet. Nem hozzáadni vagy elvenni, nem mechanikusan követni, hanem hogyan éri az ember, ahogyan ő kéri. Ugye 5 Mózes 6, 4, 6, teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes erődből, teljes elmédből. Ez az, amit megmut, ez az igazság beszéde. Ez az üdvösségetek jó híre vagy evangéliuma, ugyanez az Elohim szava, az igazság beszéde, amiről mindvégig szó van, amelyben hittetek is. Nem azt mondta, hogy hallottátok, és megpecsételtettetek a Szentlélekkel, hanem azt mondta, hogy minek utána hallottátok, amelyben hittetek is. Hittetek, hiszen azt is csináljátok. El is hitték, tehát úgy is élnek. Úgy is cselekszenek. Az igazság beszéde szerint élnek, ami nem más, mint maga a jó hír. Következő. Megnézzük. Ez. Hogyha működni fog a gép. Ez példabeszédek, Misli, 28-as fejezet. Nyolcas vers és 10-es. Példabeszédek 28-8-10. És így szól 8-as. Aki öregbíti az ő marháját kamattal és uzsorával, annak gyűjt, aki könyörül a szegényeken. Valaki elfordítja az ő fülét a törvénynek hallásától, annak könyörgése is utálatosság. Ez egy egyértelmű figyelmeztetés azok számára, akik azt mondják, hogy nem kell törvényeket betartani már. Az az igazság, így az soha nem fog elmúlni. Aki elfordítja ettől a fülét,
annak a könyörgése is utálatos, vagyis egy utálatosság, ugyanúgy, mint ha valaki csigát enne. Ugyanúgy el fogja tőle is fordítani a mindenható az ő fülét. Tízes, aki elcsábítja az igazakat, kik az igazak? Azok, akik viszont hallják a törvényeket, és hisznek benne úgy, ahogyan azt Saul most elmondta, és úgy élnek. Vermében maga esik bele, a tökéletesek pedig örökség szerint bírják a jót. Úgyhogy az elejétől a végéig ugyanaz a helyzet. És az pedig az, hogy az igazság maga a mindenható szava és az ő törvényei. Ez az, amire figyelmeztet mindig. Ez az, ahova visszapróbált terelni minket a megváltó. Még azt nézem, hogy néhány vers, és befejezzük ezt a részt. Példabeszédek 15.7.10. Misli példabeszédek 15.7.10. A bölcseknek ajkaik hintegetnek tudományt, mi a tudomány az ő szava, a bolondoknak pedig elméje nem helyes. Az istentelenek igaztalanak áldozatja gyűlölséges Jehovának, az igazak könyörgése pedig kedves neki. Kik az igazak, akikről eddig szó volt. Akik úgy élnek, ahogyan a megváltó, ahogyan mindenki az írás során. Akik követik a parancsolatokat, és betartják az ő szavát. Utálat Jahuánál az igaztalanok útja, azt pedig, aki követi az igazságot, szereti. Mi az igazság? Ugye, ez kiderül János 17.17-ből, szented meg őket a te igazságod, a te igéd igazság ugyanúgy a úgymond újszövetségben, mint az Ószövetségben. Utálat az igaztalanok istentelenek útja, az pedig, aki követi az igazságot, szereti. És nézzük, hogy mi a következő körülbelül 5 perc, és rátérhetünk kérdésekre, vagy bármi más fajta témára, mert szerintem egyértelművé válik az, hogy ki az, akinek hihetünk. 1 János 3, 17, 24. 1 János 3, 17, 24. Ez végülis mindegyik ugyanúgy elmagyarázza, hogy mi az igazság, mi az, amit tennünk kéne. Akinek 17 így szól, akinek pedig van miből élnie a világon, és elnézi, hogy az ő atyafia szükségben van, és elzárja attól az ő szívét. Miképpen marad meg abban Elohim szeretete? Hogyan mondhatja valaki azt, hogy szeret, hogyha nem segíti a másikat, mikor látja, hogy annak segítségre van szüksége? Ugye nagyjából erről van szó. Ez Elohim szeretete. Ugyanúgy, ahogy Hosás mondja, nincs igazság, nincs szeretet, és nem ismerik Elohimet. Ugyanúgy, ahogy azt mondta, hogy én a te igédet adtam nekik, János 17, és a világ gyűlölte őket, mivel hogy nem e világból való, ahogy én sem. Ugyanúgy, ahogy elmagyarázta azt, hogy aki ismeri Elohimet, hallgat ránk, aki nincsen Elohimtől, nem hallgat ránk. Utána pedig elmondta, hogy mert a szeretet Elohimtől van, és mindaz, aki szeret, Elohimtől született, és ismeri Elohimet. Ezt próbálja most is mondani. 18-as, 1 János 3, 18. Fiacskám, fiacskáim, ne szóval szeressünk, se nyelvvel, hanem cselekedettel és valósággal. A törvények, illetve a hit, ugye a szeretet, a hit, az cselekedetekben nyilvánul meg. Erről ismerjük meg, hogy mi az igazságból vagyunk. És így tesszük bátorságosakká ő előtte a mi szíveinket. Hogy az igazságból vagyunk, az igazság az ő szava, ami szeretetre szólít fel. Hogyha vádol minket a szív, mivel hogy nagyobb Elohim, mint az, a mi szívünknél, és mindent tud. Szeretteim, ha szívünk nem vádol minket, bizodalmunk van Elohimhez. Ugye az, hogy mi van az ember szívében, az az ő cselekedeteivel, Ben fog megnyilvánulni.
Nézzük tovább. És akármit kérünk, megnyerjük tőle, mert megtartjuk az ő parancsolatait, és azokat cselekesszük, amik kedvesek előtte. És ez már bőven a megváltó halála után van. 1 János 3. Szeretteim, ha szívünk nem vádol minket, bizodalmunk van Elohimhez, nem a megváltóhoz, nem Hamásiákhoz, vagy Jehúsához, hanem Elohimhez. Hogy folytatja, és akármit kérünk, megnyerjük tőle, mert megtartjuk az ő parancsolatait, az ő parancsolatait, Elohim parancsolatait. És azokat cselekesszük, amik kedvesek előtte. Ez pedig az ő parancsolata, hogy higgyünk az ő fiának, Jehúsa Hamásiáknak nevében, szeressük egymást, amint megparancsolta nékünk. És aki az ő parancsolatait megtartja, az ő benne marad, és ő is abban. És abból ismerjük meg, hogy bennünk marad, abból a lélekből, amelyet nékünk adott. Hogy megtartjuk az ő parancsolatait. Így szeretjük egymást, azért, mert így vagyunk az igazságba. Hiszen az ő szava az igazság. Gyakorlatilag azt hiszem mindenki számára egyértelművé vált így, hogy honnan is tudjuk meg azt, hogy ki mondja az igazat, és hogyan tudjuk magunkat a jó úton, a helyes úton tartani. Mindegy az, hogy a világ mit hirdet, vagy hogy miről akar minket meggyőzni. A lényeg az, hogy mi az, amit a Teremtő előírt, mint igazság, és mi az, amit nekünk tennünk kell. Még annyit hozzátennék, hogy a Google Plus-on is megtalálhatjátok az Infobubble csatornát, mind a kettőt, ahol extra tartalmakat helyezek el, és akit érdekel, átböngészhetitek ezeket is. Kövessétek mind a kettőt! Amennyiben tetszett a videó, kérlek kattintsatok a like gombra, ha hasznosnak találtátok, osszátok meg ismerőseitekkel, és bármiféle hozzászólásatok, megjegyzésetek, javaslatotok van, azt ide írhatjátok, valamint az elérhetőségeket megtaláljátok a leírás részben, ahol kapcsolatba léphettek velem, és még sok extra információt is találtok itt. Mindenkinek a legjobbakat, halleluja!